Akkor halljuk, gyerekek, melyik a kedvenc csapatotok? Róma, Juventus, Juve. Milán, Inter, Inter. Juventus, Juve. 4 Juve. Juventus. Róma, Róma. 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 Kinek van valami kérdése? Vannak focipályák a Mennyországban? Persze, hogy vannak. Még Maradona is játszik, vagyis a legjobbak. Jó van, srácok, menjetek haza, és szerdán találkozunk. Szia, Don Massimo! Szervusztok, srácok! Mi van veled, Bart? Holnap van az én első napom az iskolában. Tudod, mit mondok neked? Holnap én is először megyek az iskolába. Én tanítom majd a hittant, és eláruljak egy titkot? Egy kicsit félek. De hogyha eljössz velem, akkor nyugodtabb leszek. Megtennéd ezt nekem? Egyébként az apukát odakint vár Bart. Majd oda kísérem. Köszönöm. Jól van. Szia, Bart! Szia! Szia! Meglátod, az iskola nem olyan rossz dolog. Remekül fog szórakozni. Rendben? Zoe! A te lányod? Kérlek, válaszolj, Zoe! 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 Don Matteo, 14. évad. Azt hagyd csak, majd megcsinálom. Hagyd, megcsinálom, ne foglalkozz vele, nem bírom a gyűrött a lepedő. Na és mesélj, mit mondott neked Tomászi? Miért hozza ide Mártinát? Csak itt lesz pár napot Spolétóban velünk. Meglátod, meg fogod szeretni. Nagyszerű kislány. Martinával semmi gondunk nem Igen, lesz. de nem emlékszem, mennyi idős most? Amikor meghalt Patricia, 3 éves volt, vagyis várjál, ne szólj semmit, 16. És mi a jegye? Bakjegyi. Makacs, zárkozott, határozott. Dehogy is, épp ellenkezőleg. A jegyéből tudjuk, nem én mondom. Micsoda tévedés, talán még mindig hiszünk a horoszkópoknak. De hidd el, hogy a horoszkóp komoly dolog. Há, igen? Én is írtam még nem régiben, ez volt a dolgom alap. A lapnál, de miért volt? Folytatod, nem? Nem, Nino. Abba hagytam. Hogy? Elkezdtem megírni a könyvemet. Táncolj, csillagom. Én? Ez a címe. Jó, de bocsi, hisz havi 500 eurót kaptál tőlük, Már nem? mondtam, hogy a könyvemet akarom írni. Eldöntöttem. Vedd fel. Akkor buktunk 500 eurót. Csak úgy, egyszerre meggondolja magát. Halló? Csekkini főtös vagyok, igen. Hát igen, a feleségem. Elisa, keresnek a horoszkóposok. Nem, mondd, hogy ne erősködjenek, most már nem érdekel. Még gondolkodik egy kicsikét. 50 euróval többet? 550 megfelel? Nem gondolom meg magam, elég, Nino, hagyjuk. Nézze, igazából lenne itt egy alternatíva, és nem is rossz. Ismerem a feleségem egyik mesterét, Artax mágust. Nem ismerheti, Svájcban híres, nagyszerű mágus. És lehetne ő, aki helyettesítené a nejemet, nem?
Azt megoldom, igen, majd elküldöm önnek az IBAN-t, és nem, 551, bocsi, ha emlékszik, emelés volt. Rendben, köszönöm. Őszinte tiszteletem. Nem olyan nagy ügy, megírom én. A világ világossága. Első rész. Nagy szerencse, hogy életben van, bár még kómában százados. Igen. Valószínűleg innen eshetett le. Nézd, De el tudom képzelni, köszönöm. onnan nem lát semmit. Nem szükséges. Szóval fél. Ne, miért félnék? És mondja, a lány mobilja hol van? Miféle mobil? Hogy milyen mobil? A lány mobilja. Ah, A lány holmia között nem volt ott a mobil. Itt se látom sem erre. Nem hiszem el, hogy egy 16 éves anélkül jár. Valaki elvihette. tehát nem volt egyedül, de mit keresett itt éjjel? Valószínűleg egy kihívás volt. Bocsánat, önt ki engedte ide? A nevem Roberto Belgi. Én vagyok az irodalomtanár. Üdvözlöm. Ön szerint valóban kihívás volt? Hát, Bocsánat, de mi ez a kihívás? Ez olyasmi, amit a kamaszok... Írni kell? Nem, főtörzs. Ez nagyon komoly dolog. A kihívásokat a kamaszok szervezik az interneten. Egyre veszélyesebb dolgokat csinálnak, amiket felvesznek, kiposztolnak, hogy lájkokat kapjanak. Vagyis elment az eszük. Kockáztatják az életüket egy lájkért. sajnos így van. Épp mostanában került egy ilyen videó az osztályba. Azonnal beszéltem a szülőkkel, de ők inkább elbagatelizálják, így nem könnyű bármit is tenni. Tehát Zoé Berardi valószínűleg készített magáról egy kihívásos selfit vagy videót, és valaki elvitte a mobilját, hogy eltüntesse a nyomokat. Ezért nem találjuk. Ön ismeri Zoét? Milyen lány? Zoe nagyon is érzékeny lány. A dolgozatai mindig kiválóak, és nekünk nagyon jó a kapcsolatunk. És éppen ezekben a napokban nálunk is aludt. Az otthonunkban, úgy értem. Ez nem világos. Önnél aludt? Ő és Sofia, a lányom, nagyon jó barátnők. Épp valami problémája volt otthon. Az apjával. Ő találta meg. Igen, ezt tudjuk, de miféle probléma? Zoe ezt nem árulta el. Szeretnék beszélni Zoé osztálytársaival. Hogyne. Próbáld ki ezt! Igen, és elmentünk a Jó napot! Don Massimo vagyok. Neked is meg kéne próbálnod. Don Massimo vagyok. Én vagyok... Csak ennyit kellett volna beáldozni. Igen. Jó napot! Don Massimo vagyok. Nagyon örülök, hogy megismerkedhetünk. Don Massimo, nem tudom, hallotta-e, mi történt. Pocsék egy nap, szerintem nem kéne órát tartani. Hogy is hívnak? Mattia Palombi. Mattia. Azt hiszem, igazad van. Legjobb lesz, ha arról beszélünk, ami Zoéval történt. Nincs mit mondanom róla. Jó napot mindenkinek! Jó napot! Jó napot! Jó napot, srácok! Az úr Diego Martini százados beszélni kíván veletek. És arra kérlek, hogy működjetek együtt. Köszönöm. A pap miért van Ő itt? is itt tanít. Mit tegyünk? Srácok, a helyzet nagyon komoly. Tudjuk, hogy van itt, aki részt vett a kihívásokban. Szerintünk ennek köze van a Zoéval történtekhez. Ha valaki köztetek tud valamit, vagy tett is valamit, vagy esetleg Zoéval volt tegnap este, jobb, ha azonnal elmondja. Mert úgyis rá fogunk jönni. Tehát, senki nem tud semmit? Ki Sofia Belgi? Sofia Belgi? Beszélhetnénk veled külön? Sofia, az apukád azt mondta, hogy Zoé nálatok aludt az utóbbi napokban. Mondott neked valamit? Valamit, ami megmagyarázná azt, ami történt vele. Nem? És mondd azt tudod, hogy Sofia és az apja miért veszekedtek? Nem. Sofia, ha tudsz valamit, el kell mondanod. Megmondtam, hogy nem tudok semmit. Rendben van. Ha bármi eszedbe jutna, tudod, hol találsz meg minket, ugye?
Százados úr, ön milyen csillagjegy? Bakjegyű vagyok. Én is így gondoltam, azonnal tudtam, nem lehet más, mint... Honnan vette? Mert nagyon makacs, határozott és zárkózott. Én? Az unokám Martina, na hát ő is bak. Ma érkezik, már tavaly nyár óta nem láttam. Nagyszerű kislány, nem mint ezek a kihívásaikkal. A lányom Patricia, ön nem ismerhette. Itt hagyott minket már 13 éve. Na igen, szeretnék kérdezni valamit. Tessék. Te jó ég. Megint a szédülés? Te meg a testvéred tisztára hasonlítatok ebben a... Szépek vagyunk. Mindig ott vagytok, ahol nem kéne lennetek. Én viszont azt hiszem, hogy pont ott vagyok, ahol kell. Gyere le onnan, légy szíves. Azt hiszem, tudnék segíteni, hogy leküzd ezt a tériszonyt. Igen? Igen, mert kicsit értek a pánikrohamokhoz. Jártam egy sráccal, aki pánikus volt. Nem csodálom. Hogy mi? Nem, semmi nem lényeges. Milyen édesek ezek a Ne nyújj tollak, hozzá, nagyon szépek. ne nyújj Szépek hozzá, ezek a ne nyújj tollak. hozzá, légy olyan kedves, Ugye? ne nyújj hozzá. Miért akarnál segíteni nekem? Mert esetleg, ha segítek leküzdeni a szédülést, Aha. szólhatnál egy jó szót, hogy helyezzenek át a szemetes autóktól. Értem. Jó van, Julia, látom, tanultál valamit. Do this. Igen. Nem. Hogy nem? Miért Mert nem? nincs szükségem senkinek a segítségére, érted? És most, ha nem bánod, van elég dolgom, úgyhogy távozhatsz az ajtón vagy az ablakon, ahogy neked tetszik. Nem, ezt nem. Az ajtón vagy az ablakon, ahogy neked tetszik. Ezt a csajt. Tehát maga lenne Artax mágus? Nem lennék, én És vagyok. mióta? A feleségem ott hagyta, és átvettem a helyét. 550 euró havonta. Talán hagyjam neki. Fizetnek is érte? Persze, hogy fizetnek. Neked mi a csillagjegyed? Van olyanod, nem? Hát persze. Jó, bocsi, mindig egyedül látlak. Mikor születtél? Április 26-án. Csak meg kell adnod a dátumot, aztán... Nem nagy dolog. Nem nagy dolog. Na jó, akarod tudni, mi vár rád? Esetleg. Lássuk, Bika. Ne csináljon programot szombat-vasárnapra és a hétvégén. De főtörzs, a szombat-vasárnap és a hétvége Ne ugyanaz. szóljon bele, ha okos emberek beszélnek, és készüljön fel egy fáradtságos munkára. Vagyis digitalizálni kell az irattárat. Mert ez a százados Jó baj. napot! Jó napot! Bocsánat, megzavartam? Nem, mi csak a horoszkópról beszélgettünk. A horoszkópról? De azért figyeljünk oda, mert van horoszkóp és horoszkóp. Ez igaz. Például ez itt, amit éppen a felesége ír. Ez szép, igen, nagyon tetszik, jól működik. Olvassa? Igen, jól szerkesztett, igen. De sajnos nem csinálja tovább. Átvette a helyét Artax mágus. Te jó ég, ő aztán nagyon ügyes. Tényleg feltétlenül elolvasom. Mondja csak kíváncsiságból, bár az a nők privilégiuma, önnek mi a csillagjegye? Az én jegyem a mérleg. Szeptember 27-én születtem. Illik önhöz. Köszönöm. Azért jöttem, hogy tájékozódjam az esetről, na és oda akarom adni ezt. Mi ez? Az esküvői meghívom. Százados? Van egy perce? Jó napot, jöjjön. Köszönöm. Az ügyésznő férjhez megy? Várjunk, férhez egy pillanat. Na lássuk, van egy ötletem. Ő tehát mérleg. A százados bak. Megpróbálom beírni a horoszkópba, Vittorio majd elolvassa. Találkoznak, a helyszín a szerelem sziklája lesz, és kész. De miért csinálja ezt? Megmentek egy párt. Intézményi okokból, mivel együttműködünk, az lenne a helyes, ha meghívnálak az esküvőmre. Mondd meg te, hogy szerinted jó ötlete vagy? Nem, azt hiszem, nem jó ötlet, de köszönöm, hogy gondoltál rám. Ez teljesen megfelel az etiketnek a részedről. Szabad? Jöjjön, főtörzs! Zavaró? Nem. Tessék. Van valami fejlemény az Zoe Berardi ügyben? Igen. Ezeket rögzítették azok a kamerák, amelyek az iskolánál vannak. És ki ez az autó? A kislány apjáé. Jó napot. Don Massimo vagyok, Zoe új hittantanára. Hogy van? Az orvosok nem tudnak semmit. Nem tudják magához térre. Nem tudják, milyen állapotban van még. Azt sem tudják, képes lesz-e járni. Ez nem történhet meg még egyszer. Ezt hogy érted?
A feleségemnek szívrohama volt, de a mentők nem értek ki időben. Ezért vállaltad, hogy önkéntes légy a Vöröskeresztnél? Igen. Bekapcsolódott Zoe is. Ez a dolog összekötött. Amikor az édesanyja meghalt, még 1 éves sem volt. Nagyon nehéz lehetett egyedül felnevelni őt. Kiskorában még könnyebb volt. De aztán megnőtt. És egy anya figyelmére lett volna szüksége, nem egy gépészére. És az utóbbi hónapban a dolgok rosszra fordultak. Mi történt? Nem tudom. Úgy viselkedett, mint egy idegen. Hogy elkerüljön a Vöröskeresztet is otthagyta. Az utolsó napokban már nem is aludt otthon. Próbáltam beszélni vele, de nem volt jó semmire. Csak rontottam a helyzeten. Most rögtön hazajössz! Azonnal hazajössz velem! Nem megyek veled vissza, világos? Látni sem akarlak többé. Az első pofon, amit valaha adtam neki. Ludovico Berardi? Velünk kell jönnie a kapitányságra. Menjen. Don Massimo? Ez a maga kocsija? Igen. Mi az oka, hogy tegnap este mielőtt dolgozni kezdett a mentőknél, elment az iskolához? Az, hogy kerestem a lányomat. És megtalálta? Nem. Önhöz futott be a segélyhívás, ugye? Kicsit fura, hogy közvetlenül az ön mobilját hívták, nem gondolja? Anonim szám volt. Egy hang azt mondta, hogy egy gimnazista lány lezuhant az iskola tetejéről. És tudta, hogy a lányáról van szó? Nem. De azonnal erre gondoltam. Hol van a lánya mobilja? Nem tudom. Mert nem találtuk meg, és azt hiszem, hogy az a személy vette el, aki nagy valószínűséggel lelökte őt a mélybe. Hogy lelökte? Ez itt az orvosi látlelet. A lányán a zuhanást megelőző véraláfutások vannak. És ez mit jelent? Lehetséges, hogy ön talán tegnap este odament az iskolához, és megtalálta a lányát a tetőn, ahol egy kihívás miatt volt. Mondta neki, hogy menjen haza, ő nem akart, veszekedtek, tettlegességre került sor, ezért vannak a lány testén a nyomok, és végül a mélybe zuhant. Ezután felvette a munkát a Vöröskeresztnél, felhívta magát anonim módon, hogy legyen ürügye visszamenni a lányához. Azt állítja, majdnem megöltem a lányomat. Nem. Azt állítom, néha nagyon nehéz előre látni a tetteink következményeit. És azután már túl késő. De rendben van. Ellenőrizzük a számot, amelyről ezt a hívást kapta. És egyelőre maradjon elérhető, megértette? Mehet. Nem tudom, főtörzs. Beszéltem Zoe apjával, és még ha ő lökte volna is le, ahogy mondja, nem olyannak látom, aki otthagyja a földön, aztán bemegy a mentőközpontba és indít egy álhívást. Azonnal kihívta volna a mentőket, nem? Pedig valaki lelökte, kimutatta a látlelet. És ez a valaki a mobilját is elvette. Zoe apja azt mondja, hogy a lánya megváltozott az elmúlt hónapban. Tudni kéne miért. Mi történt vele? Akár egy fiú is lehetett az ő korában. De ebből még nem következik az, hogy elmenjen otthonról. Igen. Mondja csak kíváncsiságból, mi a csillagjegye? Oroszlán, miért? Az oroszlán mindig jó úton jár. Az én jegyem viszont a kos. Az kit érdekel? Üdvözlöm a feleségét, mindig elolvasom. Soha nem hittem volna, hogy tudsz olvasni. De főtörzs. Nekem most el kell mennem, mert mindjárt itt lesz a vendégem Rómából, az unokám Martina. Magához jár majd órára, ezért kérem, nézzen rá egy kicsit. Na és miért jön Spoletóba? Volt egy apró problémája az iskolában, de higgy el, tüneményes lány. A partit majd folytatjuk holnap, ugye? Igazából már vége is van, főtörzs. Hogy vége? Sakmat. Nézőpont kérdése. Viszontlátásra. Ki az? Itt vagyunk. Jó estét, főtörzs. Eliza. Szia, Giulio! Hol az a szépség? Jaj, Martina, mi van? Gyere. Ez hogy lehet? Magasabb vagy nálam. Szia, Martina! De jó, hogy végre látlak, annyira örülök, hogy most itt vagy. Igen.
Elmondom mindjárt, essünk túl rajta. Apa azért hozott ide, mert felgyújtottam egy robogót. Rendben, most, hogy már tudjátok, bemennék a szobámba. Veled megyek, és szépen kipakolhatsz. Majd én. Mi van ezzel a robogóval? Felgyújtott egy robogó. Egy vasrúddal felemelte a nyerget. Beledugott egy rongyot a tartályba, és felgyújtotta. Kié volt az a robogó? Egy osztálytársái. Na de hogy miért csinálta, azt még nem tudom, nem akarja megmondani. Különös. 5 hónapja, hogy itt járt, és egy angyalka volt. Főtörzs, 15 évesen a dolgok gyorsan változnak ám. És ugye folyton távol vagyok, dolgozom. Lia nem az édesanyja. Fél év múlva többet leszek már Rómában, többet foglalkozhatom vele. És addig... Addig itt marad nálunk, ugye? Itt a nagyszüleivel. Meg ugye Spolétóban nem történik soha semmi. Ahogy veszik. Hallottam, hogy egy lány leesett az iskola tetejéről. Hát... És nagyon köszönöm, talán magával szobál. Na és itt marad nálunk vacsorán? Nem, jobb lesz, ha nem marad. Dehogy nem, minden kész van, megterítettem. Köszönöm, Eliza, de jobb. Ó, te jó ég, de hát mi ez? Földrengés? Csak Martina, teljes hangerővel szeret zenét hallgatni. Remélem nem túl zavaró. Én szeretem ezt. Remek. Na, és milyen volt a napod? Milyen lett volna? Főztem 78 kávét, és összeszedtem 24 kiló szemetet. Vagy pont fordítva? Nem is tudom. Julia, örülök neki, de igazából a kicsikétől kérdeztem. Bárt, hogy ment ma az iskolában? Jól. Jól? És a feladatok? A feladatok nagyon nehezek. Jó, az biztos, hogy nehezek, de azért nagyon fontosak. Te sose törted magad. Anya azt mesélte, hogy amikor leckét kellett írni, ő mindig elment focizni. Nem is igaz. Nem mindig. Na jó, néha-néha. Na de tudod, mennyi leckét kellett írnom aztán a gimiben? Te jól tanultál a suliban? Igen. Legalábbis, amíg még jártam. Hogy érted azt, hogy amíg jártál? Vagyis egyszer abba hagytad? Mi történt? Semmi. Fogalmazzunk úgy, hogy egyszer csak nekem is szükségem lett volna valakire, aki átölel, és bíztat, hogy nem kell félnem. Na jó, már késő van. Menjünk, most már hazakísérlek, gyere. Neved zokon. Minden pasi ezt csinálja, elszökik. A szokásos. És ha már pasikról van szó. Pippo, merre van? Nem tudom. Azt mondta, hogy dolgozik. Dolgozott valaha? Még 2 jegyünk van hátra. Kezdjük a kossal. Ez a jegye Spartakónak. Most szépen megtréfáljuk. Tehát írjad Kos. Számmal? Milyen szám? 6, azt mondta 6. Te... 6, azt mondta 6. Hallgass ide. Igen. Ha te szerencsés akarsz lenni a szerelemben, amint meglátsz egy egyenruhás férfit, hívd meg, amire csak akarja. Egy kávéra, egy sütére. Aláírás Artax Magus. Csak ne önállóskodj, az aláírás később. Miben mesterkedtek? Összerakjuk a parókia számláit, mert Don Massimo nem ért hozzá. Én viszont tanultam könyvelést. Mi ez? Azt mondja, nem akar semmit tenni, menj. Na jó, megyek, megpróbálom. A papa a kedvence. Martina, édesem! Hoztam egy kis tésztát, ami fantasztikusan finom. Még Pippo is olyan szemeket meresztett rá, hogy... Vedd el, Martina! Nem vagyok éhes. Köszönöm. Jó éjszakát. Na jó, nem baj, nem. Egy kis diéta nem árt. Holnap megy az iskolába, az lesz az első napja, és akkor majd meglátod, hogy lassanként. Nem kell sürgetni. Megbízhatunk benne. Srácok, szerintem hagyjuk a francba. Lépjünk le. Ha a csendőrök elkapnak, benne leszünk a szarban. Srácok, aki akar, most léphet. De akkor világos, hogy tökéletlen, és ezt mindenkinek tudnia kell. Hát te mit keresel itt? Jöttél, hogy kémkedj az apádnak? Én is benne akarok lenni. Na ugye. Sofia is benne van. Folytatjuk.
Te meg fogod csinálni a matekházit? Annyira nehéz. Bart! Jó napot! Jó napot! Hogy vagy? Jól. Milyenek a feladatok? Azok nagyon nehezek. Nehezek, de mi milyenek vagyunk? Ügyesek. Úgy van. Szép napot neked. Köszönöm. Menjünk, Bart! Köszönöm. Roberto? Köszönöm. Don Massimo, jó napot! Jó napot! Sajnálom, hogy ebben a helyzetben kellett elkezdenie tanítani. Én jobban sajnálom a gyerekeket, és persze Zoét. Ön is tudja, hogy a kamaszok felnagyítják az érzelmeiket. Legyen az akár öröm, akár fájdalom. A közösségi oldalak mindezt még csak felfokozzák. Zoé apja azt mondta, hogy az elmúlt hónapban a lánya megváltozott. Szerinted történt vele valami, ami arra indította, hogy vállalja a kihívást? Nem tudom. Csak azt tudom, hogy a kamaszok legfőbb szükséglete nem változott. Megtalálni a saját helyüket a világban, megérteni, kik is ők. A kamaszkor eleve egy átmeneti időszak. És ennek az eltorzult változatai ezek a kihívások, az átmenet rítusai, mondhatjuk. Mint egy bátorságpróba, amitől felnőttnek érzik magukat? Egész pontosan. Bocsásson meg, Don Massimo. Sofia, tudod, hogy nem szabad dohányoznod? Apa, nem te mondod meg nekem, hogy mit tehetek és mit nem. Még mindig zaklatott Zoé balesete miatt. És valljuk meg őszintén, nem olyan könnyű a tanár lányának lenni, igaz? Százados úr? Jöjjön, főtörzs! Itt a sajtó. Friss, ropogós a nyomdából, a magazin, és az 55. oldalon a horoszkóp Artax mágustól. Miket beszél? Főtörzs, mi van? Ívott már kora reggel? Egy kávét ingyen. A kos meghívására. Artax mágus nagy sikert arat. Ki ez az Artax mágus? Én vagyok Artax mágus. Így írtam alá, Artax mágus. Maga Artax mágus, aki a horoszkópot írja a heti lapban, remek. Igen. Már is kérek egy EU vizsgálatot Csekkini főtörzsnek. Ugye tréfál, először is fizetnek érte az egy. Rendben. Na és rengeteg ember hisz benne, nagyon sok nő, és különösen egy közeli mérleg, az ügyésznő. Ne, bocsi, mégis hogyan ide Vittória? Olvassa el a mérleget. Hadd olvassam el. Igen, felfogtam, olvasom, ha elveszi az ujját. Ha elveszi az ujját, akkor elolvasom, főtörzs, de hogy gondolja már, hogy lefoglalják? Mérleg, aki ott hagyja a régi társát az újért, tudja, hogy mit hagy el, de nem tudja, mit talál. Ha nem vagy meggyőződve az új szerelmedről, tégy egy próbát most vagy soha. Különösen az a hölgy, aki szeptember 26-28 között született. Persze, mert Vittória 27-én született. Szerelem. A bak történetesen a szerelem sziklája alatt vár rád napnyugtakor. Gratulálok, főtörzs. Tehát azt gondolja, hogy manipulálnom kéne az exemet, és elérni, hogy visszatérjen hozzám úgy, hogy követem a hamis Artax mágust, aki egyébként maga. Igen, kedves bak. Százados, főtörzs. Kedves bak százados, a mérleg egy hónap múlva férhez megy. Viszont ha a mérleg elmegy a szerelem sziklájához, hogy találkozzon azzal a bakkal, valami megváltozhat. Lehet, hogy az a házasság nem jön össze. Különösen az a mérleghölgy, aki szeptember 26-28 között született, és szeptember 28-án született. Akkor rólad van szó. Szerelem. A bak a szerelem sziklája alatt vár rád napnyugtakor. Bemértük a telefonhívást, amit a kislány apja kapott. Az iskola egyik saját vonaláról jött. De az nem zárja ki, hogy az apa nem saját maga intézte. Elnézést, nem. De nekem ez furcsa, hogy az apa felhívja saját magát, aztán bemegy a mentőállomásra, majd visszamegy az iskolához, és közben a lánya ott van a földön. Lehet, hogy Zoé valakivel együtt ment az iskolába. Valakivel, aki később lelökte. Főtörzs, nézzünk utána, hogyan mozgott Zoé azon az estén. Listát kérek a kapcsolatairól és az utolsó hívásairól. Tudni akarok mindent. Próbáljuk kideríteni, miért változott meg. Méghozzá úgy, ahogy most kértem. Hogyne. Ne feledje a szerelem szikláját.
Srácok, szeretnék egy kis figyelmet kérni. Be akarom mutatni az új osztálytársatokat. A nevem Martina Tomasi. Sziasztok! Te az vagy, aki felgyújtotta az iskolát. Nem az iskolát, csak egy robogót. Neked is van, ugye? Maradjunk abban, hogy senki nem gyújt fel semmit, legalábbis addig, amíg itt vagyok. Menj, válasz magadnak valahol helyet. A mai óra egy kicsit más lesz. Ez itt szabad? Jó. Akkor megmondhatnád a nevedet, az enyémet már tudod. Sofia. A mai órát máshol tartjuk. Induljunk! Rajta, indulás! A holmitokat hagyjátok itt és menjünk. Gyerünk! Megyek és iszom egy kávét. De hát, mi történt vele? Lezuhant az iskola tetejéről. Mi van veletek? Miért nem néztek rá? Az osztálytársatok, nem? Tudjátok, miért hoztalak titeket ide? Mert szeretnék ajánlani egy kihívást. Ha nem akarjátok, hogy mással is megtörténjen, akkor mondjátok el az igazat. Bocsi. Mi az? Történt valami? Van valami baj? Az apám az irodalomtanár, és egy barom. Ja, mint az összes tanár. Mondd, tényleg felgyújtottál egy robogót? Ez hosszú történet. Különben az én apám ugyanaz, mint a tiéd. Irodalomtanár? Nem, barom. Csak vicc volt, ő csendőr. De jó fejek. Ez micsoda? Semmi. Minden rendben? Igen, persze. Minden oké. Majd beszélünk. Nem lehet most könnyű neked. Zoéval jó barátnők vagy. Nem vagyok a barátnője. Miért? Mi történt köztetek? Semmi, összevesztünk. A kihívások miatt? Sofia, ha tudsz valamit, kérlek, mondd el nekem. A kihívásokhoz ennek semmi köze. Zoé becsapott. Őt nem érdekli semmi és senki. Most bocsásson meg, de mennem kell órára. Belgi tanár úr. Én vagyok. Velünk kell jönnie a kapitányságra. És milyen ügyben? A százados majd elmagyarázza. Erre kérem. Jöjjön. Kérlek, találkozunk a Joker presszóban, amint lehet. Ez az egyik üzenet, amit Zoétól kapott. Meg tudná magyarázni? Elmentünk abba a presszóba, és azt mondták, hogy önt és Zoé Berardit több alkalommal is látták ott együtt. És hogy azután mindig együtt is távoztak. Az ön kocsijával. Belgi tanár úr, talán viszonya volt az egyik diákjával? Igen vagy nem? Ön szakítani akart, ugye így van? De Zoé nem akarta. Így arra kényszerült, hogy lelökje őt a tetőről. Tévedek? Tévedek?
Miféle ember maga? Nem szégyeli magát egy kislánnyal? Akár a lánya is lehetne. Önnek megvoltak az iskola kulcsai. Ön hívta a mentőket, amint rádöbbent, hogy mit tett, és ön volt, aki a hívások hamis szálával elterelte a nyomozást. Továbbra is hallgat, amennyit akar, de a helyzet nem változik. Nézzen rám. Nézzen rám! Rendben van. Letartóztatom Zoe Berardi meggyilkolási kísérletéért. Gizoni? Jöjjön! Olyan rendes embernek látszott, akinek jó kapcsolata van a diákokkal, és mégis bűnös. Már tudjuk, Zoe miért változott meg. Még nála is aludt. Minden összeér. Maga szerint az, aki viszonyt folytat a diákjával, oda viszi az otthonába? De hát nem is védi magát. Miért? Ebből látszik, hogy bűnös. Vagy pedig valaki mást védelmez. Igen. Mondja, láttam az unokámat? Milyennek találta? Jó volt. Tényleg felgyújtott egy robogót? Felgyújtotta a robogót. Igen. Ki tudja, hogy miért tette? Mit gondol? Néha az ilyen gesztus valójában segítségkérés. Na és én mit tehetnék? Beszélgessen vele. Könnyű azt mondani. Vagy csak legyen mellette. Néha már az is elég. Megpróbálom. Köszönöm, Don Massimo. Viszontlátásra. Őt főtörzs! Szia, Julia, mi baj? Tudja, hol van a százados? Miért nincs az irodában? Nem, azt mondták, hogy elment. Mindenképpen meg kell találnom, mert el kell kerülnöm a szemetesektől, akárhogy. Oda ment, megértette. Hová ment? Hát fel, oda a szerelem sziklájára. De nagyon magas a szerelem sziklája. Magas, vannak alacsonyabb sziklák, Főtörzs, magasabbak. a szerelem sziklája nagyon magasan van, főtörzs. A szerelem sziklája magas! Hé, Diego. Victoria. Hogy vagy? Rosszul. Gyere, majd segítek. Ne, hagyjál Miket itt. beszélsz? Hagyjál itt, képtelen Hogyan vagyok. már? Mennyi ideig akarsz itt heverni? Föl, lassan. Lassan. Úgy, nézz rám. Csukd be a szemed. Jól van. Lélegezz, egy kicsit lejtős, úgyhogy óvatosan. Már nem vagyunk? Még nem. És most? Még mindig nem. Állj meg egy pillanatra. Nehogy elmenj. Persze, hogy nem megyek el. Most itt le. Nagyszerű. Ez nagyon alacsony. Szörnyen magas. Nem, Magas. alacsony. Nagyon alacsony. Megérkeztél, látod? Alacsony volt. Gyerünk, oké? Jól van. Hogy vagy? Meg vagyok. És igaz, a százados bakjegyű. A szerelem sziklája alatt alkonyatkor. Ez most komoly? Nem, az nem lehet. Belégzés az orron, kilégzés a szájon. Lámpást sem azért gyújtanak, hogy a véka alá tegyék, hanem a lámpatartóra, hogy világítson mindenkinek a házában. Úgy ragyogjon a ti világosságotok az emberek előtt, hogy lássák jó cselekedeteiteket, és dicsőítsétek a ti atyátokat, aki a mennyben van. Szerintetek ez mit jelent? Hogy mindig égve kell tartani a lámpást. Úgy van. Úgy van. Mindig égve kell tartani a lámpást. Nem szabad eloltani, és főként nem elrejteni. De hogyha elalszik? Nem alszik el. Ez a legszebb és legerősebb fény az összes között. Hol van? Én nem látom. Nem látod, mert itt van benned. És mindegyik őtökben ott van. Most menjetek haza is, otthon majd megtaláljátok, oké? Találkozunk a jövő héten. Sziasztok! Szia! Szia! Sziasztok! Szia! Szia! Bart, akkor hát megtaláltad a fényt, vagy sem? Igen. Igen? És szép vagy nem? Szép. Don Massimo, egy pillanatra. Igen? Feltehetek egy kérdést? Persze. Mondja, a húga milyen csillagjegyű? Rák. Tehát nem mérleg? Nem, rák. Értem.
Tessék! Szabad? Zavarok? Martina, milyen volt ma az iskolában? Don Massimo elvitt a kórházba egy lányhoz, aki kómában fekszik. Ti meg letartóztattátok az apját, az egyetlen lánynak, akivel beszélgettem. Nem rossz első napnak, ugye? Mi csak a munkákat végezzük. És mondd, szükséged van valamire? Nem, minden rendben van. Fogjuk rá. Van kedved beszélgetni kicsit? Jól meg vagyok így. Köszönöm. Na és... mit szólnál, ha mégis itt maradnék, hogy Jobb ne vegyél... szeretném, ha nem. Jó, megyek. Ha bármire szükséged van, én ott vagyok. Becsukjam? Becsukom. Nino, hogy ment? Hogy ment? Nem tudom, talán a korom miatt, de nem tudom megbeszélni vele. Nem akart belemenni, nem volt köztünk párbeszéd. Most már értem Giuliót. Elég nehéz ma szülőnek lenni. Na és a gyerekeknek még sokkal nehezebb, mint nekünk. De nekünk van előnyünk. Nagyszülők vagyunk. Bátran szerethetjük és kényeztethetjük egy kicsit. És tényleg eljött Vittoria? Láttad őt? Tehát miatta vagy ilyen. Hogy ilyen? Hagyjatok itt, nem bírom tovább, kérlek, csak hagyj itt, értem, jó van, értem. Úristen, nem Megértettem, nagyon kedves vagy. A tériszonyom már gyermekkorom óta megvan. Volt egy idő, mikor azt hittem, hogy elmúlt, de amikor Vittoriával vége lett, újra kezdődött. Vagyis úgy kéne mondanod, amikor Vittoria otthagyott. Igen, amikor Vittoria otthagyott. Most láthattad. Értek hozzá, ügyes vagyok, még élsz, megmentettelek. Adhatnál egy esélyt, nem? Lehet, hogy tudnék segíteni. Csak azért akar segíteni, hogy ne kelljen tovább a szemetesekkel dolgozni. De őszintén szólva, Diego, azért is, mert egy kicsit sajnállak. Még ez is. Remek. Rendben van, elfogadom. De elég lett volna, ha csak a szemétszedést emlegetett. Nem kötelező ám folyton felszakítani a sebeket, oké? Okay? Ráadásul a villanyt is égve hagytam egész nap. Francba. Francba, micsoda egy nap. Szia! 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 Te ki vagy? Martina Tomassi. Cecchini unokája. És hogy jöttél be ide? A kulccsal. És mit csinálsz itt? Vágytam egy kis nyugalomra. Nagyapa néha elég... tolakodó. Nekem mondod. Azt akkor se értem már, bocsánat, hogy nyugtad legyen, csak hogy bejössz a lakásomba. Igazából ez az én otthonom is. Ezt hogy érted, bocsi? Itt születtem, ez a lakás, ahol először laktam, amikor édesanyám még élt. Bocsáss meg, de azért ez mégis az enyém. Nekem is az egyik kedvencem. Igen, ennek nagyon örülök, de ez az egyik első olasz kiadás. Igen, az 1997-es, és azt ugye tudod, hogy Yamazaki mester először hagyományos szitával rajzolta. Persze aztán jöttek az asszisztensek, akik létrehoztak háttereket digitális módszerekkel. A táblák elvesztették a saját, eredeti frissességüket. Nem gondolod? Hogyne. Na jó, olvashatod. Viszont nem viheted el. Eszemben sincs. Martina, mit keresel? Ezt nem értem, mi ez, egy szálloda? Nem gyújtok fel semmit. Miért kéne gyújtogatni? A fiatalok nyelve. Szeretik az ilyen szavakat, de kérem, jöjjön. Szeretnék kérdezni valamit, mondja csak. Hogy ment az ügyésznővel, találkoztál? Edzést tartott. De ott volt, látta? Ott volt. Nekem tényleg minden bejön, tényleg. Na és beszéltek? Keveset, csak keveset. Csak egy keveset, Az első lépés, csak egy kicsikét, aztán a párbeszéd bővül. Működik a tervem, százados úr.
Jó napot, Don Massimo vagyok. A férje egyik kollégája és Sofia hittantanára. Beszélhetnék önnel? Igen, persze. Kérem, jöjjön velem. Köszönöm. Ön is elhiszi, amit a férjemről gondolnak? Nem, én nem. Ön szerint miért nem védekezik? Nem tudom. Történt valami furcsa az utóbbi időben? Bármilyen apróság fontos lehet. Ha ő nem védi magát, nekünk kell megtennünk. Amikor Zoe idejött aludni hozzánk, nekem olyan fura volt. Szófiával szinte nem is beszéltek, mindketten feszültek voltak. Idegesek. És a férjem is. Mondtam neki, hogy jobb lesz, ha Zoe hazamegy tőlünk, de ő azt felelte, hogy egy ideig még itt kell lennie. Nem mondott semmi mást. Én tényleg nem tudom, hogy mit gondoljak. Talán beszélnem kéne Sofiával. Hogyha képes rá. Megpróbálom. Sofia, Don Massimo vagyok. Bemehetek? Nem akarok látni senkit. Rendben van. Rendben. Nem is kell, hogy lássuk egymást. Tudod, mint amikor a kishúgom bezárkózott a szobájába, és az apám leült az ajtó elé, és addig várta, míg a húgom hajlandó lett beszélni. És meddig tartott? Egyik alkalommal ráment az egész éjjel. És én sem sietek. Mit akar tőlem? Tudni szeretném, hogy vagy. Mit gondol? Hogy kellene lennem? Talán egy kicsit jobban kéne bíznod az apádba. De én láttam őket. Mikor? Aznap, amikor Zoe eljött ide hozzánk. Követtem őt. Tudtam, hogy találkozgat valakivel, és tudni akartam, hogy ki az. Az apám volt. Érti, az apám? Egy nappal azelőtt, hogy Zoe leesett az iskola tetejéről? Ostoba voltam. Egy hónapja rá kellett volna jönnöm. Mire kellett volna rájönnöd? Egy éjjel Zoe idejött hozzánk, miután befejezte a műszakot a Vöröskeresztnél. Apám lement megkérdezni, mit akar. A kezében egy lapot tartott, és ki volt borulva. És apád? Azt mondta nekem, hogy Zoe egy dolgozat miatt jött, de nem is írtunk dolgozatot azon a héten. Köszönöm, Sofia. Akarsz még mondani valamit? Nem. A világ világossága. Második rész. Tessék! Ó, főtörzs. Beszéljen a szakemberekkel, van-e új hírük a kihívásokról? Még ha nincs is közük a gyilkossági kísérlethez, mindenképpen problémát jelentenek. Na igen, a gyilkossági kísérletről Igen? van szó. Ha Belcsi tanár úr azért nem beszél, hogy védjen valakit, gondolt erre? Persze, hogy gondoltam, de magának hogy jutott eszébe? A csillagok. Megmondták a csillagok, és ami a csillagok... Ne, főtörzs, hagyjuk a horoszkópot, mondjuk ki világosan, Vittoria teljesen véletlenül volt. Nem, Vittoria, ön miatt ment. Hogy miattam? De bizonyítom. Apró betűvel van írva, de csak olvassa.
Mérleg. Kedves mérleg, aki egy olasz vidéki városban élsz, mint Bologna, vagy mit tudom én, vagy Amalfi, vagy Spoleto. Spoleto. Ha még mindig érdekel a bak, adjál valami szerelmi bizonyítékot. De főtörzs, ettől elakad a szavam. Ez magának bizonyíték? Ez bizonyíték? Most el kell olvasnia, amit a bakról írt. A bakról? Így lesz a teljes az asztrális kép. Kedves bak, szerelmi bizonyítékot fogsz kapni. Ezek után BV, balga ki nem várja. Kedves mérleg, aki egy olasz vidéki városban élsz, mint Bologna, vagy mit tudom én, vagy Amalfi, vagy Spoleto. Nagyon izgalmas. He? Mintha csak hozzám beszélne. Natalie, a csillagok nem beszélnek. Ne hallgass már arra az Artaxra. Szerinted nekem a te véleményedhez kell igazodnom? Hagyj békén. Adj valami szerelmi bizonyítékot. A sors adott egy lehetőséget. Bocsánat. Igen? Hol találhatok egy nyomtatót? Ki kéne nyomtatnom valamit? Hogyne, atyám? Tessék, ez az. Köszönöm. Nem történhet meg még egyszer. Hogy érted ezt? A feleségemnek szívrohama volt, de a mentő nem ért ki időben. Köszönöm. Remélem, Belgi megrohad a börtönben. Nem lehet megbocsátani azt, amit tett. Nem hiszem, hogy ő bántotta Zoét. És biztos vagyok benne, hogy nem volt viszonyuk. És ezt honnan tudhatja? Úgy egy hónapja Zoé kutatott a mentőkhöz beérkező hívások adatbázisában. És rájött, hogy nem te hívtad ki a mentőt, ami megmenthette volna a feleséged. A feleségem megcsalt. Akkor jöttem rá, amikor meghalt. És igaz, azon az éjjelen nem volt otthon velem. Egy szállodában volt. Valaki mással. De sohasem akartam tudni, kivel. De Zoé igen. Roberto Belgi. Mit gondolsz, lehet, hogy ő Zoé apja? Azt hiszem, a feleségemnek ez a kapcsolata akkor már jó ideje megvolt. De Zoe az én lányom. Tudom, hogy az én lányom. Zoe az én lányom. Ne csüggedj. Martina jól van. Jó a kapcsolat köztünk, beszélgettünk. Igen, nem. Arról, hogy felgyújtotta a rabogót, még nem volt alkalmunk beszélni, de én majd megpróbálom. Csak legyen nyugodt. Nyugalom. Viszont hallásra. Még szerencse, hogy olyan tünemény ez a kislány, egy gyöngyszem. Hogy van ez, lehallgat? Nem. Rosszul értette, a lány csak látta, hogy valaki Nem, felgyújt egy motor. Főtörzs, ne akarjon ködösíteni, ellenőriztem, mindent tudok. Nem azért van ez velem, mert hiányzik az édesanyja. Beszélt magával? Na jó, hát nem pontosan erről. Tegnap este átjött hozzám, mert ahogy mondta, ez a lakás, ahol az anyjával élt. Meg aztán, amikor egy gyerek az egyik szülője nélkül nő fel, akkor előfordulhat, hogy magába zárkózik. Jó napot! Jó napot! Jó napot! Jöttem, hogy aláírjak, és a másik dologért. Na, persze. És ez a másik dolog mi lenne? Nem, csak egy továbbképzés a differenciált hulladékszállításról. Tessék, csak ön után, ha megbocsát, főtörzs. Ott minden rendben, elfoglalták magukat. Nagy szerencse.
Hogy érzed magad? Hát őszintén meglepően jobban, mint vártam. Jól van, akkor fokozatosan kell haladnunk. Most fel fogsz állni az asztalra. Az asztalra? Igen. Segítek. Ó, Ne nézd le. Jól van, 3x7. miért fontos? Hogy másra gondolj, mennyi az? Ó, Nagyon jó, 21. oké. Mesélj nekem valamit, mondjuk, hol ismerkedtetek meg Vittóriával? Az egyetemen. Valami bővebbet? Mit mondhatnék? Elkérte a jegyzeteimet, és én nem adtam oda neki. Romantikus. Nem, miért? Miért romantikus? Képzeld, hogy... Édes Istenem! Diego! Ébredj föl! Ébredj! Diego! Ébredj föl! Hogy vagy? Jól. Gyere, segítek. Gyere, kelj fel. Szabad? Mi történt? Az én hibám. A földön hagytam a táskámat, és elbotlott. Jól vagyok? Jól Ne vagyok. törje össze magát épp most, amikor megérkezett a szerelmi bizonyíték. Milyen bizonyíték? Ez itt. Levél is van hozzá. Olvasom. A szeretett Baknak az ő mérlegétől. És ki az a mérleg? Vittoria, igen. Vittoria. Artax mágus nem téved soha. Ide teszem a vázába. Viszlát. Tehát Zoe a te lányod. Viszonyom volt az anyjával. Majdnem 2 éven át tartott. Amikor megláttam az osztályban, alig hittem el. És tudtad, hogy a te lányod? Nem. De mindig úgy gondoltam, hogy akár úgy is lehet. És amikor megismertem, azt éreztem, mintha valóban az lenne. Csupa szenvedély. Egyforma az irodalmi ízlésünk. És nagyon jól ír. Aztán Zoe kiderítette, hogy te hívtad ki a mentőt az édesanyjához, és megértette. Elmondtam neki mindent. Elmondtam a teljes igazságot rólunk az anyjával. Szeretett volna jobban megismerni, és én is őt. Egy darabig találkozgattunk titokban. Aztán egy nap azzal jött, hogy csináljunk DNS-tesztet. De te nem akartad. Don Massimo, a feleségem nem tudott semmit. Én pedig féltem. Féltem, hogy a családom tönkre megy, hogy mindent elveszítek. És mit tettél? Csak vártam, hogy egy kis időt nyerjek. Aztán ő beköltözött hozzánk. Megzsarolt, hogy ha nem fogadjuk be, mindent el fog mondani. Aznap éjjel, akkor, amikor lezuhant a tetőről, akkor nekünk találkozunk volt ott fent. De én nem mentem oda. Nem mentem el a találkozóra. Ki más tudott róla? Senki sem. Senki. Jó napot! Üdvözlöm. Üdvözlöm! Ilyeneket. A lila mellett tökéletes lesz, nem? Ahogy akarod, drágám. A legszebb virág úgyis te vagy. Ugyan édes. Miket beszélsz? Ez tényleg fontos döntés, hidd el nekem. Igen. Diego? Szia, mi történt? Szia. Nem. Beszélni akarok veled. Mondjad. A virágok igazán gyönyörűek. Bocsi, de te honnan tudsz a virágokról? Csak tudom, mert elárulták a csillagok. Na jó. Értem, megvannak a forrásaid, rendben. Azért köszönöm. Örülök, hogy tetszenek neked, és annak is örülök, hogy végre rendben jönnek köztünk a dolgok. Hát akkor szia. Szia. Rendben jönnek köztünk a dolgok. Üdvözlöm, jó napot! Megkapta a virágaimat, és tetszettek neki. De most hogy lesz?
Anya, mondtam már, hogy egyedül akarok lenni. Sophie, én vagyok az. Gyere be. Mit akarsz? Csak mivel nem jöttél iskolába, eljöttem megkérdezni, hogy vagy. Pocsékul. El tudom képzelni. Holnap Sofia föld lesz. Elfogadod? De mit jelent az, hogy föld leszel? Semmi. Bocs, Márti, de egyedül akarok lenni. Biztos benne, hogy a tanár úrnak nem volt semmiféle viszony a Zoéval. Ráadásul az is lehet, hogy az apja. Ez a helyzet főtörzs. Ezért változott meg a lány. De ez megerősíti az indítékot, mert az is lehet, hogy a tanár úr, hogy elkerülje a botrányt a családban, esetleg megpróbálta lelökni. Ezért furcsa, hogy egy apa... Belgi szerette Zoét. Úgy gondolta, hogy az ő lánya. Egy apa soha nem lökné le a lányát a tetőről, hogy ne derüljön ki a házasságtörés, nem? De ettől még lehet, hogy védelmez valakit. Kit? A feleségét, a lányát? Ezt már nem tudom. Csak azt tudom, hogy Belginek találkozója volt Zoéval az iskola tetején. Mégsem ment oda. Tehát az egészen biztos, hogy a lány nem egy kihívás miatt ment fel a tetőre. Nem hiszem, de ettől még a kihívások veszélyesek. Mindent meg kell tennünk, hogy leállítsuk. Próbáljuk kideríteni, hogy szervezik a találkozót. Telefonon biztos nem, mert minden hívást ellenőriztünk. Talán leálltak vele. Vagy más utat találtak a kommunikációra. Bart, mi a helyzet? Szia, haver! Szia, Mondja, hogy megy az apjával? Jól. Már járatja iskolába. Iskolába. Emlékszem, amikor Martinát kísértem az iskolába, az a kislány olyan édes volt. Nem értem, hogy változott így meg. Próbált beszélni vele? Persze, próbáltam beszélgetni, de ő nem nyitott rám, nem. A százados szerint talán, mert hiányzik neki az anyja. Lehet, hogy a századosnak igaza van, és magával tudna beszélni róla. Szegény Zoénak is hiányzik az anyja. Valószínűleg az, akinek nem jut anyai szeretet, felnőve problémás lesz. Az én testvérem is. Ő is az édesanyja nélkül nőtt fel. Beszéltek róla? Nem. Papa! Ó, Martina, gyere, hozd ide azt a széket. Ülj le, mutatok neked valamit. Összeszedtem anyukád minden fényképét. He? Na és most megmutatom neked, he? Tessék, nézd. Itt Szalinán voltunk. Aranyos, ugye? És itt, ja nem, ez ugyanaz, 2 is csináltam. Na most, itt a következő évben imádta a tengerpartot, de mennyire? Első áldozás a Szent Anna templom Grádi Marinában, a másik nagyszüleidnél, igen. Pont annyi idős, mint te, milyen szép volt. És mennyire tanult. Csupa kitűnő. Egyszer csak jót kapott. Apa, csak jó lett. Mi baj? Én soha nem kaptam egy jót se életemben. Szuper volt. Ó, az esküvő napja. Mindig azt mondta, ez volt a legszebb nap az életemben. Na de ezt a mondatot megismételte később is, amikor te megszülettél, tessék, itt vagy. Persze, itt még nagyon picike vagy, ugye milyen szép anya. Tudod, hogy hasonlítasz rá, de komolyan. Na most... Ez az a mackó. Mackó lány. Mert úgy tartotta, hogy lány, bár szerintem nem világos, hogy hím vagy nőstény. A neve Nina. Soha nem vált meg tőle. Apa viszont elfelejtette. Csak játék, Maci, persze. Nem a kis mackót. Anyukámat. Nem. De... Nem is olyan régen megtaláltam anya egy ruháját. Kicsit kopott, virágos ruha, de azért tetszett. Felvettem a suliba. Csak aztán egy fiú az osztályból dühében elszakította. Szándékosan csinálta. Ő az, akinek felgyújtottad a robogóját? Igen. Lehet, hogy kicsit eltúloztam, de azért megérdemelte. Megérdemelte. Nem helyes, de azért megérdemelte. De nem is ez a bajom. Hanem, hogy apa látta azt a ruhát, és nem ismerte fel. Jó, hát azért nem. Tudod, apád nagyon sokat szenvedett. Igen, de már újra kezdte az életét. Ő már elfeledkezett anyáról. Nem mondd ezt.
És miért hagyott ott Victoria? Nem tartozik rád. Na, Mit érdekel téged? Diego, gondolkodás nélkül válaszolj, ez is a terápia része, és ne nézd le! És telemorzsázni a diványom, az is a terápia része? Azért hagyott el, mert kényszerbeteg vagy, ugye? Nem. Egyszerűen nem vagyok kényszerbeteg. Igen. Rendet tartok, ami rád nem mondható el. Egyébként azt mondja, nem vagyok nyitott, hogy nem tud semmit az életemről, hogy elzárom magam az érzelmeimtől. Ez elég? Hát, van némi igazság benne. Köszönöm. Felfele néz. Menj feljebb egy fokkal. Na és gyerekként mitől lett a tériszonyod? Nem, várjál. Gyerünk, sikerülni fog. Felfele néz. Ki az, aki irányít itt? Én? Rajta. Amikor 9 éves voltam, anyukám elvitt a Vidám Parkba, az óriás kerékre. És amikor felértünk a tetőre, azt mondta, tudod, az apáddal már nem vagyunk olyan jóban. Ezen a módon közölte velem, hogy el fognak válni. Mi van? Lélegez, nagyon is jól haladsz. Nagyszerű kezdet. Bevállalsz egy újabb fokot? Fogd a kezem, nagyon jó vagy, mindig előre néz. Úristen, ez nagyon magas, nagyon magas. Oké. Gyerünk, folytasd. Rendben van. És amikor ő elmondta ezt a dolgot, akkor lenéztem, és megláttam azt a nagy űrt, és ez volt az első eset az életemben, hogy beleszédültem. Aha, és emlékeztes csak rá, hogy jön ide Victoria. Már elmondtam, amikor elhagyott. Én bevetésen voltam, és akkor visszajött. Mert én Victoriával éppen a legjobb részemet veszítettem el, amelyikkel legyőzöm a félelmemet. Figyelj, akkor nagy baj lenne, ha elengednéd a kezem. Köszönöm. Bocs. Egyébként meg nem gondoltam volna, Mit? hogy te meg én végül nem különbözünk annyira az összezavarodott életünk miatt. Te a rendhez menekültél, én még jobban megkevertem a dolgokat. Jól van. Még egy fokot megyek bennem. Ne, ennyi épp elég mára. Sokat javultál. Igen? Szédülésre gondolsz? Nem mondanám, minden forog körött. Nem a szédülésre értettem. Ez a magasság kb. 30 cm. De elkezdtél megosztani dolgokat. Jó éjszakát. Hogy jó éjszakát? Ne, könyörgöm, hogy jövök le innen? A lábaddal. Itt maradok. Julia! Julia! Mi van? Mit követtem el? Semmit. Mondanom kell neked valamit. Azt, hogy az eltelt évek alatt én csak a saját bánatommal törődtem. És nem vettem észre a tiédet. Igen. És ha benne vagy, beszélhetünk róla. Beszéljünk, miről? Édesanyádról. Amikor 15 éves lettem, és megértettem, hogy magamra hagyott, lett volna értelme beszélni. Vagy amikor apa meghalt. Igen, akkor is beszélhettünk volna. De most már kicsit késő, nem? Jó éjszakát. Jó reggelt! Ó, édesem, szia! Szia, papa! Szia, édesem! Jó reggelt, Eliza! Jó reggelt, angyalom! A tej a hűtőben van. Szép ez a sárga felső, eh? Lássuk a horoszkópot, felolvasom a tiédet, a bakot. Csak fel a fejjel. Hamarosan érkezik egy kedves személy, aki jobban szeret, mint akármi mást ezen a világon.
Hogy érez az ember? Kit vettek fel az én helyemre? Artax mágus. Hát már a neve is. Miért? Jól hangzik ez a név. Hol van a mérleg? Most meglátjuk. Megvan mind a 12, ezen ne aggódj. Na, meg is van. Lépj ki a Jupiterből, és lépj be a csillagos égbe a Baki jegye alatt. Vagyis kilépek a Jupiterből egy ugrásra. Miért? Olyan fura, hogy kilép a Jupiterből. Én magam hányszor kiléptem? Minden nap. Az éj sodrásában az életed ma új fordulatot vesz. Ugyan, ez egy csarlatán. Az életed ma új fordulatot vesz? Ó, Jézus! Nem állok készen rá. De már ideje volt. Nati, minden rendben? Mi van veled? Na, semmi. A horoszkóp jókat mond. Jó reggelt! Jó reggelt. Te hiszel a horoszkópban? Én azt hiszem, semmi sincs előre megírva. És hogy csak tőlünk függenek a dolgok. Különben is. Mindig van idő változtatni. És boldognak lenni. Igen. Jól hangzik, meg kéne próbálnod. Na, hogy vagy? Készen állsz már? Szia, Sofia! Hagyj békén! Mattia! Mit csinálsz? Miért? Már a mosdóba se lehet menni szabadon. De, persze. Gyere, mondani akarok neked valamit. Tudod, a szüleim háza mellett volt egy magas fa. Egy bükkfa. Több mint 20 méter magas. Egy nap megpróbáltam felmászni bekötött szemmel, a tetejéig. Leestem és eltörtem a lábam. Onnantól nem tudtam már focizni, pedig jó voltam. És tudod, miért csináltam? Nyilván, majd mindjárt megmondja. Mert dühös voltam. Haragudtam az apámra, és a húgomra, aki épp megszületett. Haragudtam szinte mindenkire. A barátaimra is, akik azt mondták, hogy nem fog sikerülni. Azt akarja mondani, hogy pap leszek. Csak azt mondom, hogy ha valamit düböl teszel, vagy mert bizonytalan vagy, nagyon súlyosan árthatsz magadnak, és árthatsz a többieknek. Ha nem haragszik, most órára kell mennem. Bocsánat. Tehát belgi tanár úr akár az apja is lehet Zoénak. Így áll a helyzet. És ezt honnan tudja? Kutatást végeztem. A parókián. Nem parókián, a parókián kutatást végeztem. Főtörzs. Ha azon kapom, hogy információt ad át a papnak, akkor hadbíróság elé állítatom, világos? Hogy én adok információt a papnak, legfeljebb ő ad át nekem. Igen. Egyébként az erősíti Belgi indítékát. Kivéve, ha a Belgi takargat valaki mást. A feleségét vagy a lányát? Mindkettőjüknek van indítéka és szabad bejárása az iskolába, és tudhattak a találkozóról Zoéval. Aha. Ellenőriztessük a mozgásukat. Parancs. Kérem, százados úr, egy percre ide tudna jönni? Szeretném, ha elolvasna valamit, ami biztosan érdekelni fogják. Megmutatom a horoszkóp legújabb jelzését. Egyet lapozok, tessék. Épp a legjobb helyen nyitottam ki, itt van. Miért? Olvassa. Megvan, értem. Na, jó. Olvassa. Lép ki a Jupiterből, és lép be az esti csillagos égbe a Baki jegye alatt. Az idők sodrásában az életed ma új fordulatot vesz. De főtörzs, mit olvastat velem?
Ki lehet az a bak? Én. És ki a mérleg? Ő. A csillagos ég étterem. Az ügyésznő elolvassa ezt a horoszkópot, és találkoznak az étteremben. Aztán egyszerre a fények szétolvadnak. Mi? A fények szétolvadnak, halványodnak. Mit csinálnak? Na és akkor eljön az a hangulat, bum, lop tőle egy csókot. Én lopok tőle egy csókot? Miért? Igen, miért ne? Ha meg is tenném. Victoria honnan ismeri fel, hogy a csillagos ég egy étterem? A válasz. Mi ez? Látja? Jól ismeri ezt a vendéglőt, mert ez az a hely, ahol az esküvői fogadást tartják. És ott kéne megcsókolnom a vendéglőben, ahol majd az esküvői fogadás Ahol majd lesz. Nem tudjuk még, hogy hol lesz, öntől függ. Ezt elviszem, mert csak egy példányomban pedig 5 járna. Érti? Csillagos ég étterem. És erre mit tudok mondani? Örömmel jelentjük be Vittoria és Edigio házasságát. A csillagos ég. Velünk kell jönnöd a kapitányságra. Apa, mi ez az egész? Minden rendben lesz. Az ügyész megnézte a videókat és az üzeneteket, amiket a többi srácnak küldött, és megvádolta a Cyberbully az interneten. Találkozunk a parókián? Viszontlátásra. Indulhatunk. Be fognak zárni. Az, amit műveltél, büntet. Most majd lesz egy tárgyalás, és egy bíró dönt róla. Na de, bizonyos vagyok benne, hogy ha te bebizonyítod, hogy megértetted, hogy bizonyos dolgok helytelenek, azt mindenképpen figyelembe veszi majd. És nyilvánvalóan segítened kell a nyomozásban. Sohasem bántottam Zoét. Nem tudom, mi történhetett vele. De 2 nappal előtte, hogy a kórházba került, odaadtam neki az apám hitelkártyáját. Miért? Mert elkérte. És mert Zoé tetszett nekem. De őt csak a hitelkártya érdekelte. És megmondta, hogy mire akarja használni? Nem. Nem. Rendben van. Egyelőre elmehetnek. Van még valami más, amit el kell mondanom. Igen. Szabad? Gyere. Mi a probléma? Nagyon aggódom Szofiáért. Miért? Mert ma csinálnia kell valamit. Azt hiszem, hogy egy kihívásról lehet szó. Biztos vagy benne? Most hol van? Nem tudom, próbáltam felhívni, de nem veszi fel, és azt hiszem köze van Mátiához, aki a múltkor küldött neki egy cédulát egy furcsa kóddal. Mattia! Gyere velem! Mit keresünk a mosdóban? Nem tudom. Ott van. Egy hashtag.
Föld. Állj! Megállni! Mi? Állj! Megállni! Vége van. Üdvözlöm. Sofia is ott járt akkor éjjel az iskolában. Van egy tanunk, aki felismerte. Valószínűleg ő volt, aki lelökte Zoét. Na és mit mondott Sofia? Semmi, nagyon zavarodott. Különben igaza volt, a tanár felfedezett valakit, aki a lánya. Kis figyelmet! Azt akarom bejelenteni, hogy ma este elmegyek vacsorázni, úgyhogy oldjátok meg. Hová mész? Hogy én hová megyek? Tán érdekel? Hogy tudjuk? Csak azért. Megyek, hogy kövessem a sorsom. Ha azért, amit írt a horoszkóp, hagyd a csudába. Nem úgy van, ahogy hiszed. Mit tudhatod te azt, hogy mire gondolok? Kérdeztem a véleményem? Nem kérdeztél semmit. Jól látod. Tégy egy szívességet, ne szólj semmit. Mi történt vele? Hová megy Natalina így kiszépítve? Jaj, Ju, összezavartam mindent. Nem egyedül. Artaxa. Artax? Artax mágus. Elmagyarázom. Jöjjön. Ez az egyik legjobb hely Spolétóban, a csillagos ég. Én már mindent kitaláltam. Üljön le ide, jó? Én leülök oda, ahol a kapcsoló van. A megfelelő percben lekapcsolom a villanyt. Amikor Victoria megjön, ön csak ránéz, látja, hogy ő viszonozza, én lekapcsolom a villanyt, ön mit tesz? Kirögtetem magam. Jaj, dehogy is, megcsókolja. Biztos, hogy jó ötlet, igen? Tökéletesen, persze. Ez nem átverés, ugye? Jó estét. Jó estét. Pincér, hozzon nekem egy kis csapvizet, kérem szépen. Köszönöm. De úgy sem jön el. Szia! Mit keresel? Te mit keresel itt? Én kérdeztem Mit érdekel, hamarabb. hogy te kérdezted? Különben sem csókolhatod meg az első szemét, aki erre jár. Ha? Ez a tuj. Már ne is haragudj, ez nem világos, te nem rákad? Nem tudom, Natalina, milyen jegy vagyok, nem emlékszem. Tudtam én. Bocsáss meg, nem találtam parkolót. Nem érdekes. Lemaradtam valamiről? Nem, csak az van, hogy nem érzem túl jól magam. Bánod, ha holnap jövünk el a próbaevésre, bocsáss. Persze, drágám. Martina, bemehetek? Martina. Hey, szia. Beszélhetnénk egy kicsit.
Komolyan azt gondolod, hogy már elfelejtettem anyát? A papa befújta neked. Nem felejtettem el. És nem felejtettem el azt a ruhát sem. Együtt vettük Rómában. Épp akkor tudtuk meg, hogy meg fogsz érkezni hozzánk. Anya nem volt biztos benne, hogy meg akarja venni. Hogy festek majd a pocakommal? Kérdezte. De aztán mégis megvettük. Hogy tudnám őt elfelejteni. Te pont olyan vagy, mint ő. Nap mint nap jobban hasonlítasz rá. Ha erre gondolok, akkor boldog és szomorú is vagyok, amikor rád nézek. És persze ezért nehéz nekem beszélni. Elég, apa, elég! Mágusként csapni való vagy. Felhívtam az újságot, visszavettem a helyem. De nagyapának te vagy a legjobb. Sofia, Don Massimo vagyok. Leülök az ajtóban, mint a múltkor. Így tudunk beszélgetni. Mondd csak, miért vállaltad azt a tegnapi kihívást? Meggyűlöltem Zoét. Gyűlöltem az apámat, és gyűlöltem magamat, hogy örülök, hogy Zoé kórházban van. Később már gyűlölni sem tudtam őket. Teljesen érzéketlen lettem. Azt akartam, hogy újra érezni tudjak valamit. Sofia, szeretnélek megnyugtatni valamiről. Zoe és apád közt nem volt semmiféle viszony. Apádnak nincs köze ahhoz, ami Zoéval történt. Ez biztos. Igen. Akkor mi ez az egész? Remélem, azt majd apád mondja el hamarosan. De neked addig is be kell számolnod, hogy mi történt akkor éjjel. Megint az apámmal fogsz találkozni? Szállj le rólam, menj vissza a szobádba. El kell felejtened az apámat, világos? Semmit sem tudsz rólam. Semmit. Semmit. Szembe akartam nézni az apámmal, és elmondani neki mindent, amit gondolok. De amikor felértem a tetőre, akkor... És ott hagytam. De felhívtad az apját. Mert te voltál, aki rátelefonált, ugye? Ez az ő telefonja, ott volt a Melvéden. Nem akartam, hogy megtalálják a csendőrök. Mert féltél tőle, hogy találnak valami üzenetet az apádtól? Értetetted? Mégiscsak az apám, nem? Honnan tudhattam volna, hogy Natalina is mérleg? Biztos a születésekor rosszul írták be a könyvbe a dátumot, különben ilyesmi előfordul. Ilyesmi előfordul. Majdnem megcsókoltam a pap házvezető nőjét. De ehelyett a pap testvérét csókolta meg. Ami jobb, mert az egy csinos lány. Igen, de mindegy, nem ez a baj. Nem, de amikor az ügyésznő ezt látta, észrevette? Olyan féltékeny volt a pillantása. Féltékenyen nézett? Igen. Ah.
Rendben van. Köszönöm, most menjen főtörzs, majd még beszéljünk. Viszontlátásra. Köszönöm. Jó napot! Jó napot! Nézd, szeretnék bocsánatot kérni a tegnapi... Ne aggódj, semmi probléma. Ilyesmi előfordul. Igen, ilyesmi előfordul. Ami viszont a szemétbegyűjtését illeti áthelyeztettelek. Te jó ég, köszönöm, már nem bírtam tovább, köszönöm. Nem kell, elég. Bocs. Most időseket fogsz látogatni, mivel úgy értesz hozzá, gondoltam. Na jó, azért ne keseredj el, nem látszol olyan öregnek. Nem. Akire utaltam, Signora Aurelia, mivel segítettél a fia körül. Tényleg? Igen. És akkor még egyszer köszönöm. Viszont, vagyis, igen. Köszönöm. Neked. Még egyszer, oké? Szia. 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 Százados? Igen? Kiderítettük, hogy Zoe mire használta fel Matteo Palombi apjának a hitelkártyáját. DNS-tesztet csináltatott onnan. És ez itt az eredménye? Igen, tessék. Százados? Zoe épp most ért magához. Szia, Zoe. Szia. Én vagyok az új hittantanárod. Nem emlékszik semmire. Pedig most van itt az ideje, hogy elmondd az igazságot. De nem emlékszem. Tessék a telefonod. Ott hagytad a melvédem. Nem lökött le senki. Sofia akár még börtönbe is kerülhet. A csendőrök úgy gondolják, hogy ő lökött le onnan. Egyedül csináltam. Miért? Ez is olyan kihívás volt? Hé, hová akarsz menni? Azt gondoltam, hogy Roberto az apám. Úgy éreztem, hogy jobban megért, mint te. Hogy hasonlóak vagyunk. És te hazudtál nekem anya haláláról. Sajnálom. Csináltattam egy DNS-tesztet. Nem Roberto lánya vagyok. Te vagy az apukám. Mindig is te voltál. De akkor miért? Robertót egyáltalán nem érdekeltem. Még csak el se jött. Sofia, az én legjobb barátnőm, meggyűlölt. Nagyon fájt az, hogy veled viselkedtem. Minden, amit neked mondtam. Ott álltam azon a tetőn. Annyira egyedül éreztem magam. Már azt sem tudtam, hogy ki vagyok. Bocsáss meg! Nem vagy magad, Zoe. Te vagy a világ világossága. És ezt a fényt senki és semmi nem veheti el tőled. Soha. Nagyon szeretlek, apa. Ahogy én is.
Tanár úr, nincsen térerő. Hát igen, a mobilok itt kevéssé hasznosak. Pont ez hiányzott. Ki fogjuk bírni, ki fogjuk bírni. Kellett ide jönni. Na és most? Miért hozod minket ide? Ezen a helyen kaptok egy kihívást. Ide adod azt a maszkot? Köszönöm. Kivállalja fel, hogy kiszed egy kis mézet. Na nem, azt nem, hogy Ne, még nekem is megy. Na jó, megyek én. Gyere, Peti! Oké, ezt fordítva akkor jobban látsz. Tökéletes. Mi is oda megyünk, gyere! Menj, tessék. Menj oda nyugodtan. És kesztyű nem kell? Az most nem kell. Csináld nyugodtan. A méhek télen nem agresszívak. Kerülni fog! Jól van. Megcsináltam! Egy vász! Megcsináltam! Ügyes vagy! Ez marha jó. Hadd kóstoljam meg! Ki kér belőle? Megkóstolod? Én is kérek. Kajás vagyok. Tanár úr, mit akart nekünk elmondani? Hogy nem apró kihívásokra teremtettünk, de nagy vállalkozásokra. Ki tudja, mi mutatott utat régen a hajóknak? Az égen a csillagok. Úgy van, Carlo. És így vezetnek bennünket is a vágyaink. Vágyakozni olyan, mint követni a csillagunk. Engedjétek, hogy az álmaitok és vágyaitok bevilágítsák a világot. Ez a legszebb és legnagyobb kihívás, ami előttetek áll. Jó van, akkor most együnk. Rajta! Tessék! Jó van, sikerült!